Jöjjön a mi vasárnapi Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése Istentől, a mi szerető mennyei atyánktól, aki úgy szerette ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Amen. Csöndesedjünk el, testvérek, Isten színe előtt, hajtsuk meg a mi fejünket, imádkozzunk. Gondviselő Istenünk, édesatyánk az Úr Jézus Krisztusban, köszönjük, hogy Te mindig megszólítható Úr vagy, és köszönjük, hogy ezeket a vasárnapi csöndes órákat Te arra adod a mi életünkben, hogy megálljunk előtted, hogy elcsendesítsük a mi szívünket, a mi lelkünket, hogy ott hagyjunk mindent a templom falain kívül, és amikor ide járulunk eléd, akkor azért jövünk, hogy keressünk téged. Keressük a te arcodat, keressük a te kezedet, és keressük egymást. Hogy találkozzunk a másikkal, akikkel hasonló hiten vagyunk, akikkel egyszülött fiadat, az Úr Jézus Krisztus igyekszünk jól vagy kevésbé jól követni a mindennapjainkban. Köszönjük az elmúlt hetet. Köszönjük, hogy ott voltál a mi életünkben, köszönjük, hogy vigyáztál ránk, vigyáztál szeretteinkre, fogtad a kezünket, de különösképpen azt köszönjük, hogy mi megfoghattuk a kezedet. Mert te mindig nyújtod a te kezed, és mi vagyunk azok, akik néha elengedjük és önállósítjuk magunkat. Amikor próbák érnek, akkor meg nem tudjuk, mi a baj, és olyan nehéz hozzád visszatalálni, de hogy a kisgyerek, amikor elszökik a szüleitől, amikor úgy érzi, minden rendben van, de mikor jönnek a próbák, akkor hirtelen megáll és keresi a szülőket, és nyújtja a kezét. Hát ilyenek vagyunk mi, Urunk, nélküled. Szeretnénk hozzád visszatalálni. Szeretnénk veled betöltekezni. Szeretnénk megragadni a te kinyújtott kezedet, és oda tenni, oda simulni a te kezedbe, oda tenni a mi életünket, a mi gondjainkat, a mi terheinket, a mi örömünket és a mi hálánkat is. Áldj meg hát bennünket a te áldott jelenléteddel, szent lelked által, védj körül bennünket, mutass nekünk valami többet ismét a te ígédből, hogy a te ígéd, ami elhangzik, ne térjen hozzád vissza üresen, hanem formáljon bennünket a te képedre és a te hasonlatosságodra. Így taníts bennünket, és így légy közöttünk a te lelked által, Jézus Krisztusért kérünk. Amen. Szeretett testvéreim, olvasom Istennek igéjét úgy, amint megvan írva a Lukács evangéliumában. A Lukács evangéliuma 18. részének a 18. versétől olvasom. Picit hosszabb az ige szakasz. Kérem a testvéreket, foglaljanak helyet. Hallgassuk nyitott szívvel Istennek igéjét, annak olvasását, annak hirdetését. Így szól hozzánk ez a történet. Jézustól egy előkelő ember ezt kérdezte. Jó mester, mit tegyek, hogy elnyerjem az örök életet? Jézus erre ezt válaszolta neki, miért mondasz engem jónak? Senki sem jó az egyetlen Istenen kívül. Tudod a parancsolatokat? Ne paráználkodj, ne ölj, ne lopj, ne tanúskodj hamisan, tiszteld atyádat és anyádat. Ő pedig így szólt, mindezeket megtartottam ifjúságomtól fogva. Amikor Jézus ezt hallotta, így szólt hozzá, még egy fogyatkozásod van, add el minden vagyonodat, osszd szét a szegények között, és kincsed lesz a mennyben, aztán jöjj és kövess engem. Hát az pedig, mikor meghallotta, nagyon elszomorodott, mert igen gazdag volt. Jézus ezt látva így szólt, milyen nehezen mennek be a gazdagok az Isten országába. Könnyebb a tevének a tű fokán átmenni, mint a gazdagnak az Isten országába bejutni. Akik pedig ezt hallották, megkérdezték, akkor ki üdvözülhet? Jézus így felelt, ami lehetetlen az embereknek, az Istennek lehetséges. Ekkor Péter így szólt hozzá, Uram, mi mindent elhagytunk és követtünk téged. Ő pedig ezt mondta neki, bizony mondom néktek, hogy mindenki, aki elhagyta házát,
vagy feleségét, testvéreit, szüleit, vagy gyermekeit az Isten országáért, az a sokszorosát kapja vissza már ebben a világban, a jövendő világban pedig az örök életet. Még egy rövid igét még egyszer kiemelek ebből a hosszabb történetből. Péter így szólt hozzá: íme mi mindent elhagytunk, és követtünk téged. Szeretett testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban nem a szokványos módon szeretném megközelíteni Isten igéjének kijelentését, és nem is arról szeretnék beszélni, hogy a szegénység milyen nagy dolog az Isten előtt, hát nem jó szegénységben élni. És nem is arról szeretnék beszélni, hogy a gazdagság milyen bűn az Isten előtt, mert egyáltalán nem bűn az, ha valaki gazdag. Sőt, nagy áldás, mert sok áldást tud tenni. Hanem arról szeretnék beszélni ezen a mai Isten tiszteleten, amit Péter mondott Jézusnak. Azt mondja Péter: Uram, mi mindent elhagytunk érted. Péter végig hallgatta ezt a pár beszédet a Jézus és a gazdag ifjú között. Azt mondja, mi mindent elhagytunk érted, Uram. Emlékszünk Péter történetére? Hogyan szólította meg az Úr Jézus? Megkérte őt egy sikertelen halfogás után, hogy engedje be a kis bárkájába, hajójába, mert olyan tömeg vette körül Jézust, és egy picit azt mondta Péternek: evezz beljebb, és a bárkából a parton helyet foglaló emberek felé beszélt Jézus. És amikor ez megtörtént, akkor azt mondta Jézus Péternek: evezz a mélyre, Péter, és vesd ki a hálódat. Hát Péter a főhalász, aki egész életét azzal töltötte, lehet, hogy egy halász generációnak a nem tudom hanyadik képviselője, azt mondta, ilyen nagy bolondságot magába, gondolom, ilyen bolondságot ember nem csinál halász léttére. Hát éjszaka volt a halászatnak az ideje, nappal a mélyvízben a halak azonnal elsuhannak onnan, elillannak. De azt mondta: Uram, a te szabadra megteszem. És hogy kivetette a hálót, már behúzni nem tudta, annyi hal lett benne. És akkor azt mondja Jézus neki: gyere Péter utánam. Te eddig halaknak voltál a halásza, én téged emberhalásszá teszlek. És azt olvassuk, kimennek a partra, és figyeljünk, Péter mindent otthagy. A szó szoros értelmében. Nagyon kevés ilyen emberről tudunk. Máté, a vámszedő, Lévi, ő is otthagyta az asztalt, a pénzzel, a katonástól, mindenestől együtt, és ment Jézus után. Péter szó szerint otthagyta a hajót, otthagyta a hálót, otthagyta a halakat, otthagyta az embereit, meg mindenkit, és elindul Jézus után. Mindenről lemond Jézusért. Tudjátok, az üzleti világban azt használják, a jó üzletemberek, akik jó üzletemberek, azok nagyon fontosnak tartják, mielőtt belevágnának egy üzletbe, 10 módon körbejárják a dolgot, és megkérdezik, megéri-e nekem ez az üzlet? Mit nyerhetek rajta? Mit nyerhetek egy befektetésen, egy projekten, egy üzleten? Ha belevágunk csak úgy, ugye ezt szokták kihasználni általában a különböző termékeket árusítók, hogy csinálnak egy jó reklámot, körítést, és az ember belevág azonnal valamibe, aztán rájön arra, hogy jó lett volna erre aludni 2 legalább, vagy 3, és 3-4 módon körbejárni a dolgokat, de nem belevágni. Megéri-e nekem az üzlet? De én úgy gondolom, minden ember életében benne kell legyen ez a gondolat, hogy amiben én belevágok, az nekem megéri-e? Mondok egy példát. Mikor elmegyek bevásárolni, akkor ott vásárolunk szívesen, ahol ugyanazt a terméket olcsóbban megkapjuk, ugye? Hát ha van egy 3-4-5 választás, én Siófokon ismerek egy nénit, nagyon sokszor szoktam vele beszélgetni, ő kimondottan egy ilyen érdekes néni, mindenfele bejárja, tehát minden nap bemegy minden boltba, és pontosan tudja, hogy még boltban mennyibe kerül az, amit ma akar venni, és utána eltervezi, felírja, és másnapot veszi meg. És ugyanazt, és spórol egy bevásárláson sok-sok ezer, vagy néha akár 10 000-es nagyságrendű pénzt is. Hát így értelmes, ugye? Nem vágunk bele rögtön, és nem azt vesszük meg, vagy ott vesszük meg, ahol a legdrágább.
Ott, ahol olcsóbb. És kiszámolja az ember az ő életét, kiszámolja a legapróbb, legkisebb dolgait is, hogy megéri-e pénzt, időt, energiát belefektetni dolgokba. Valamit nem számolunk ki, például a gyereknevelés költségeit, mert azt nem nagyon éri meg. Azt másképp számoljuk. Az ajándék, az kegyelem, az hála, és ráfordítjuk, és tesszük. És ő eszik, akkor is, ha én nem tudok. Az egy más dolog. Tehát vannak dolgok, amiket nem számolunk ki. Hogy a szerelmesemnek, a szerettemnek milyen ajándékot vesek, azt se számolom ki. De az életnek számos területén így működik az ember, és jó, ha így működsz. Ez egy pozitív dolog. Megéri-e Jézust követni? Képzeljétek el, testvérek, Péter, amikor azt mondja Jézusnak, Uram, mi mindent elhagytunk, érted? Akkor tulajdonképpen, hogy mi lesz a mi jutalmunk? Itt nincs kimondva, de a többi evangéliumban, ha összerakjuk, akkor ki van mondva, Uram, mi a mi jutalmunk, mi mindent elhagytunk, érted? Tudjátok, testvérek, 3. évezredben járunk, és a feleségemmel sokszor elmondjuk a testvéreknek, de minden más körben is, hogy még mindig vannak olyan országok ebben a nagyvilágban, ahol a keresztényeket súlyos bántalmazások, hátratételek, adott esetben vagyonelkobzás, bebörtönzés, és bizony van olyan ország, ahol a halálbüntetést is kiszabnak arra, ha valaki keresztény lesz. Főleg mondom az iszlám államokban. Vagyonelkobzás, kirekesztés, sőt, kivégzés várhat Jézus követőire. Hazánkban, hála Istennek, én nem azt mondom, hogy egyelőre, én szerintem soha, én nagyon optimista vagyok, soha nem lesz olyan, hogy a kereszténységem miatt hátratételt szenvedjek. Legalábbis látszólag. Amúgy, ha gondoljunk bele, hogy a keresztény ember hányszor a háttérbe szorul, mert a keresztény ember Jézus parancsának engedelmeskedve nem tehet meg olyat, amit mások megtesznek. De nem tehet meg. Ha meg is teszi, akkor utána belegondol, hogy mit tett, akkor legalább minimum elszégyeli magát, és bocsánatot kér az Úrtól, és azt mondja, Uram, többé nem teszem. Többé nem teszem. Egy keresztény fiatal egy társaságban hogy érzi magát? Hozzánk nagyon sok fiatal jár. A fiaim, a kislányom barátai, barátnői szeretnek hozzánk járni. Voltak azért konfliktusok egyszer-kétszer a gyerekekkel, mert tudják, hogy én mindent elviselek, nagy az én türelmem, de egy dolgot nem, de azt nagyon nem. Ha káromkodik valaki, azt mondom, hogy csúnya beszédre már kezdek szociálzódni, azt se szeretem, de kezdem elfogadni, vagy nem elfogadni nem fogom soha, de kezdem látni, hogy ezek így beszélnek ez a gyerekek. Mindig rájuk szólok, mindig elmondom, hogy fiúk, körül lehet ezt írni másképp is. Hát nem muszáj. Nem muszáj nektek úgy beszélni, ahogy halljátok. Nem biztos, hogy ez a divat. Hát próbáljunk egy új divatot teremteni. Próbáljunk meg ne csúnya szavakat használni, hanem írjuk körül. Vannak gyönyörű magyar szavaink. De mikor káromkodnak, akkor... És volt egy eset, mindig megjegyzi a gyerek, több évvel ezelőtt, az egyik pingpongos gyerek nálunk volt, és fönn voltak a szobába, majd mikor visszanézze a videót, majd fölhívom a figyelmét, hogy nézze vissza és igazolja. Fönn voltak a szobába, és én lent ülök, valamit ott készítettem a konyhába nekik, és hallok egy iszonyatosan csúnya valamilyen káromkodást. Hát mondom, ilyen nálunk nincs. Fölrohantam, ilyen hármassával vettem a lépcsőket, megálltam a szobába, azt mondtam, ki vonta ezt, amit mondott? És a kisgyerek szegény úgy megéjedt, hogy egy Béla bácsi megjelent a maga 100 plusz kilójával, olyan csapzottan, dősen, és ugye hát hirtelen voltam egy picit, tehát nem szofisztikáltan fogalmaztam, de nem is csúnyán. Ki volt ez a mi házunkban? Én voltam Béla bácsi, de többet nem fogunk. Mondtam, semmi baj, hát nem haragszom rá, csak figyelj, mi nem szoktunk így beszélni. Hát mennyei atyát mi nem káromoljuk. Ahogyan a te szüleidet se, te se, mi mennyei atyánkat, a földi szüleink mellett nekünk van egy mennyei édesatyánk. Nekünk van egy Úr Jézus Krisztusunk, ő a testvérünk, barátunk, Urunk. Nem
És jó kis beszélgetés alakult ki vele, de ezt megjegyezte, és több év telt el, és a gyerekek most is viccelődnek vele, hogy emlékszem, mikor Béla bácsi felfutott, hogy megijedtél. És mondja, hogy igen, Béla bácsi, emlékszem, és többet nem is fog káromkodni. De nem ez a lényeg, hogy erőszakkal szoktassunk le másokat. Hát értjük, hogy mi a lényeg. Mert keresztényként nekünk a szavunkat vannak dolgok, amilyen föl kell emelnünk, még akkor is, ha bolondnak néznek bennünket. Még akkor is, ha azt mondják, hogy akkor téged, barátom, többet nem hívlak meg. Oda, mert nálunk így ez a rend, te meg másképp viselsz, akkor nem. Nem. Hanem mondják azt, hogy igenis, tényleg, ő azt képviseli, és őszintén gondolja. És meghívjuk, mert szükségünk van rá ebben a mai világban. Ez a gazdag ifjú megjelenik Jézus előtt élete legnagyobb kérdésével. Azt mondja, mit tegyek, Uram, hogy elnyerjem az örök életet? Tudjátok, mi volt az örök élet elnyerésének feltétele az Ószövetségben? Hogy igyekezzek a törvényt megtartani, és a törvény útján járni. Isten adott 2 kőtáblát, az egyik kőtáblán 4, a másik kőtáblán 6 parancsolattal. Az egyik az Istenre vonatkozik, hogy szeresd őt, neked ne legyen más urad, tiszteld, ne mondd ki az ő nevét hiába, megemlékezzél a nyugalom napjáról. A másik pedig ne ölj, ne paráználkodj, hogy ne lopj, tiszteld atyádat, anyádat, ne hazudj, ne kívánd. Ha ezt valaki igyekezett tiszta szívvel betartani, nem lehet ezt betartani. Nem lehet, mert minden nap valamit elkövetünk. Nem csak egyet, hanem 10, 100, 1000. Tehát nem lehet ezt betartani, de ez volt az út. Hogy ezen a törvény útján kellett járni, míg meg nem jelent az Úr Jézus Krisztus. És azt mondja Jézus ennek a fiatalnak, hát leg van írva, figyelj, tartsd be parancsolatokat. És azt mondja ez a fiú, én mindet ifjúságomtól fogva igyekeztem megtartani. És azt gondolnánk, hogy Jézus azt mondja, akkor gyere, barátom, szenzációs, helyed van a csapatban. És nem ezt mondja az Úr. Azt mondja, van még egy valami, ami a te kezedet gúzsba köti, ami egy falat emel közéd és az Isten közé, ami elválaszt téged az Isten országától. Azt mondja, a vagyonod. Neked a vagyonod. Én nem tudom, testvérem, aki itt ül az Isten házába, annak mi az az életébe, ami elválaszthatja az Isten országától. Valakit ez választ el, valakit meg amaz. Valakinek ez a kísértés okoz gondot, meg ez a bűn, a másiknak azt mondja, engem ez nem is izgat. Ez engem nem izgat, ez nekem nem kísértés, de nekem van másik kísértésem. Ennek a gazdag ifjúnak ez volt a problémája. És azt mondja, szomorúan távozott, mert nagy vagyona volt. És Péter, aki hallja ezt a beszélgetést, képzeljék el a szituációt. Megjelenik egy gazdag ifjú, valószínű egy nagyon jól öltözött. Egy nagyon a kor modern divatja szerint, a legszebb sejmekbe, színes ruhákba, lehet, hogy aranyláncokkal, nem tudom, mi volt a divat, azért elég csicsásan tudtak öltözködni Jézus korában is azok, akik a felső, úgymond 10 000-hez tartoztak. És ott áll Péter, a halászból lett tanítvány, Jézusnak nem volt háza. Nem volt ruhatára. Nem volt hűtőszekrénye, meg fagyasztóládája, meg nem volt, semmilyen nem volt. Voltak 12 tanítvány, és vándoroltak, és mindig befogadta őket valaki. Tehát úgy öltöztek, ahogy. Amit kaptak abba. És ott áll Péter, jó, nyilván nem ilyen lepusztult halász ruhába, de mégse olyan ruhába, mint a gazdag ifjú, és végignéz magán, végignéz a fiatalon, és azt mondja, Uram, a kutya fáját neki. Hát ide jött ez a férfi, aztán elment, mi meg itt vagyunk, és mindent elhagytunk, érted? Akkor hogyan lesz? Hogyan lesz? Megéri, Uram, téged követni? Mi a mi jutalmunk? Lesz valami kárpótlás a veszteségeinkért? Milyen érdekes. És azt mondja Jézus, már itt a földi életben megkapjátok a jutalmat. Már itt a földi életben megkapjátok a jutalomnak egy részét. És majd, amikor véget ér a földi élet, akkor jön az igazi jutalom, az örök élet. Aki elveszti, értem, szüleit, hogy elhagyja a szüleit, feleségét, gyermekeit, nagyon furcsa, amit Jézus mond.
Hát nem azt jelenti, hogy elhagyom őket, elválok, vagy eldobom Jézusért, dehogy is. Dehogy is. Egyszerűen csak Jézus lesz a legfontosabb számomra. És akkor látom úgy az én szüleimet, ha Jézus a legfontosabb az életemben, akkor látom az én szüleimet a helyén. Meg az én feleségemet, meg az én férjemet a helyén. Ajándékként az Istentől, meg a gyermekeimet a helyén, meg az unokáimat, meg a menyemet, meg a vőmet, meg a rokonságomat, meg a munkatársaimat, meg mindenkit. Akkor tudok a helyén kezelni mindenkit, ha Jézus az én Uram. Tetszenek érteni, testvérek? Vannak olyan több százmilliós, vagy milliárdos, vagy nem is tudom, világ, ahol boldogtalanul élnek, mert üresség van az emberi szívben. És vannak olyan lepusztult házak, szegényes szobák, ahol igazi boldogság lehet. Meg fordítva is így van. Fordítva is így van ilyen. Lepusztult szegény szoba, nyomor, csőd, katasztrófa, alkoholizmus, drog, depresszió, minden, kilátástalanság, ateizmus, káromkodás, mint a kocsis úgy káromkodik az ember. Aztán mikor jön a baj, akkor ja Istenem, segíts meg. Tehát van fordított példa is, csak értjük a lényeget? Értjük a lényeget? Szerettem régebben olvasni Tolsztojnak a dolgait. Nagyon érdekes. Van egy meséje. Most nem olvasok ilyeneket, régebben egy anyanyelven olvastam, szerettem. Van egy meséje, és egy nagyon érdekes kis tanmeséje. Leír benne egy gyógyíthatatlan cárt. Azt mondja, van egy gyógyíthatatlan cár, és ennek a gyógyíthatatlan beteg cárnak a birodalom legbölcsebb embere azt a tanácsot adta, hogy te cár, akkor fogsz meggyógyulni, ha fölveszel magadra egy igazán boldog embernek az ingét. Egy igazán boldog embert keress a birodalmadban, és ha megtalálod, kérd el tőle az ingét, és húzd magadra, és ha magadra húzod, te cár, meg fogsz gyógyulni. És képzeljék el, a testvére, írja az író, hogy kimentek a küldöttek szerte a birodalomban, és bejárták az országot, hogy találjanak egy igazán boldog embert, csak az volt a probléma, hogy valamiért mindenki panaszkodni kezdett. Egyik panaszkodott a szegénységére, a másik a betegségére, valaki azt mondta, hogy rossz az asszony, az boldogtalan vagyok, valaki a gyerekeire, valaki az unokáira, valaki az anyósára, valaki a menyére, mindenhonnan csak a panasz jött. És jöttek vissza a küldöttek sorba, és nem hoztak inget. És a cárnak a fia, a legkisebb fia, egyik este elhald egy szegény viskó, egy szegény kunyhó mellett, és azt hallja, hogy valaki a szegény kunyhóból ilyen hangosan és megelégedve úgy felsóhajt, vagy felkiált, hogy na akkor én jól kidolgoztam magam, én akkor most jól bevacsoráztam, én akkor most alszom egy jót, és én olyan boldog vagyok ma. És berohan a cárfia az ajtón, és azt mondja, ember, hát napok óta keressük a boldog embert, add kölcsön kérlek az ingemet. Csak elviszem édesapámnak, és belebújik is. Tudják, mit mondott ez az ember? Nagy baj van, cár. Nekem nincsen ingem. Én olyan szegény vagyok, hogy nincs ingem. Hát szeretnék érteni, testvére? Hogy mitől függ a boldogság? Én nem tudom, hogy neked mitől függ, de mikor én ismerek olyan embereket, akik börtönben voltak, és ott megtértek, és keresztények lettek, és hitre jutottak. És azt mondták, nem érdekel, csak érjen véget a rabságom. Nem érdekel, hogy én hol leszek, én az utcán is el leszek, csak szabad legyek. Attól leszek boldog, ha szabad leszek. Én beszélgettem hajléktalanokkal nagyon sokat. Most is néha szoktam, már kevesebbet. Akkor lennék boldog, ha lenne egy kis szobám, ahová hazamehetek, egy kis otthonom, és értjük, mindig mástól függ a boldogság. Attól függ, hogy milyen szinten vagyunk, és milyen szintre szeretnénk eljutni, vagy éppen meg vagyunk elégedve ott, ahol vagyunk. Kedves Cárevics, nincsen ingem. Nincsen ingem.
de boldog vagyok. Azt mondja Jézus, megkapod a jutalmad. Én szerintem mindenkinek van ingye. Hát férfiakra gondolok, főleg itt. Van, hogy a hölgyek is fölvesznek inget, de ugye? Én emlékszem rá, Bódics József, vagy Bódics Miklós barátom, amikor evangelizált itt, elmondta, hogy amikor őt hite miatt elítélték, és betették hátszegre egy szíromán gyülekezetbe, kapott egy nem tudom hány gyülekezetet, ahol 3, 4, vagy 5, vagy 6 ember volt magyar a faluba, roskadozó, dülezező templomokkal. Akkor azt mondta Miklós, Uram, én megfogadok neked egy dolgot. Ha minden nap lesz az asztalomon egy kenyér, majd nem akarok butaságot mondani, de ennyi volt az ő vágy, hogy legyen egy kis kenyér, és legyen egy kis betevő az asztalon, Uram. És ha ezt megkapom tőled minden nap, akkor Uram, én hűséges szolgád maradok. Én tudom, hogy Miklós hűséges lett volna akkor is, ha nem lesz kenyér. De az Úristen minden nap kiparancsolta azt, amit kellett neki, ami az életükhöz szükségük volt. Egyszerűen érteni, testvérek, mik az igények? Én úgy örülök neki, ha valakinek, egy fiatalnak egy nagyon értelmes és egészséges igénye van arra, hogy innen kezdtem, és oda jussak, vagy oda jussak, vagy oda jussak. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy legyen ilyen, és bátorítsd a körülötted élőket, hogy igenis legyen igényük, mert az aztán nagyon csúnya dolog, hogyha innen kezdtem aztán. Beszélgetett egy édesapa fiával, aki megbukott 2 tantárgyból. És a fia megállt az édesapja elé, és azt mondta, tudom, édesapám, te mindig azt mondod nekem, hogy tanuljak, hogy legyen belőlem valaki. De ugye, édesapám, azért annyira nem haragszol, ugye 10 év múlva is fogsz hozzám szólni. És ugye 10 év múlva, édesapám, mit fogsz nekem mondani? Hogyha én ilyen megbukok mindenből, és ilyen lefele fog a karrierem menni. Tudod, mit fogok neked, fiam, mondani? És most nem akarok megsérteni senkit, aki ott dolgozik. Azt fogom neked, fiam, mondani, hogy 2 hamburgert és egy sült krumplit kérek. Értjük? Tehát vannak alternatívák, nyilván, vannak, csak nem lefele kell gondolkodni, hanem fölfele. És az Úr Jézus azt akarja, hogy mi egyről a 2-re jussunk. És aki ott dolgozik, és hamburgert készít, Isten áldja meg a keze munkáját, mert az nagy dolog. Én nem tudnék ott 10 órát állni, az biztos, minden nap. És kiszolgálni azokat a vendégeket, akik nem mindig, hogy mondjam, szofisztikált módon szólnak az eladókhoz. És áldja meg az Isten azokat, akik gyors éttermekben dolgoznak, de adjon nekik egy előrejutást onnan is, mert biztos nem ez az élet céljuk. De értjük, mi a lényeg? Értjük, mi a lényeg? Azt mondja az Úr Jézus Krisztus, te megkapod a jutalmad. És hogyha megelégszel vele, és ez egy nagyon fontos dolog, és ez a zárszó, hogy nagyon tanuljunk meg megelégedni, meg lemondani, meg megérteni, hogy mit kér az Úr Jézus Krisztus tőlünk. Mert nehéz dolog ám. Nehéz dolog. Beszélgettem tegnap valakivel a kórházi ágyon egy fél órát, aki daganatos beteg, akinek már a rák már a csontjait úgy kikezdte, hogy egy rossz lépés is eltörik mindene, és szegecselik, és fájdalmai vannak, és morfium tapaszt, megmutatta, fölhúzta, itt van rajtam, tiszteles Úr, de nem tudtam aludni tegnap egy szemhunyás se, mert hiába van rajtam a tapasz, nem használt semmit. És ott ültem, fogtam a kezét, és majdnem sírtam ott mellette, hogy mit csináljak én. Egyszerűen érteni? Én nem tudnék kórházlelkész lenni, hogyha 10 millió forintot fizetnének havonta se, mert én úgy, nem tudom, én nem tudom. A feleségemet csak irigylem, meg tisztelem, hogy ő be tud menni. Lehet, én is be tudok menni, be is megyek, de hogy én ott dolgozzak, és én kikészülnék, mert én valahogy nem tudom, ilyen empatikus vagyok, és úgy átveszem, és sajnálom, és minden bajom van, és utána nem tudok megnyugodni, és tudom, hogy nem tudok semmit tenni, és imádkoztunk, és ez jó volt nekem is, neki is, de tudom, hogy ő most is ott fekszik, és most is fáj neki, és szenved, és tényleg azt várja már, hogy Uram, érjen véget, és meg olyan kísértések jönnek olyankor az embernek a szívébe, keresztény emberként is, egyszerűen érteni. Tehát csak annyi lenne neki a megelégedés, hogy Uram, át tudjak aludni egy éjszakát. Legalább adj egy 5-6 óra pihenés, hogy ne fájjon.
Ő neki pontosan ennyi elég lenne. És akkor vedd számba, hogy neked mi. Neked mi a célod, meg a terved, aztán szégyeld el magad velem együtt, de nagyon. És értékeld egy picit át az életed, és döbbenetes dolog ez. Nem is mondok már többet, még 5 dolgot kihagytam, de ezt vigyük magunkkal. Ezt a krisztusi lelkületet. Megéri-e? Hát hogy ne érné meg, testvérek? Mindent megéri Krisztusért feláldozni és elveszteni, de Krisztus nem akarja, hogy elveszíts mindent. Dehogy akarja. Hát ő azt akarja, add át az uralmat nekem, és én rendbe rakom az életet. De mi azt is megéri. Az első keresztények mentek, és azt mondták, térdelj le a császár előtt, ember, és megmaradsz te is, meg a családod is, és kapsz egy vagyont, és azt mondták, nem. Amikor a gyász évtized volt Magyarországon, amikor üldözték, hát ilyen nyomorult időkben, a vallási ellentétben a protestánsokat, és elvitték őket a vértörvényszék elé. Azt mondták, hogy csak tagadd meg, és térj át, csak írd alá, nem tudsz írni, csak egy keresztet tegyél oda alóra. És akkor minden rendben lesz, és azt mondták, hogy nem. És akkor gályára tették őket, és evesztek, és éjjel haltak, és a 90%-uk pár hónap alatt meghalt. És azt mondták, hogy nem tagadom meg a Krisztust. És nekik megérte. Hát neked megéri? Hát nekem megéri. Nekem megéri. Én hiszem, hogy neked is megéri, mert azért vagy itt. És azért vagy itt, hogy még jobban megérje, és hogy ebben megerősödj. És ezért adjunk együtt hálát az Istennek. Jöjjetek, imádkozzunk. Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus, hogy téged követni, hát külső szemmel nézve egyáltalán nem éri meg, de tudjuk, hogy keresztényként minden megér. Minden megér az az érzés, hogy mi jó helyen vagyunk, mi jó úton járunk, mikor vétkezünk és van szószólónk a mennyben, te vagy, Úr Jézus, aki odaállsz az Atya elé, és azt mondod, hogy én meghaltam ezért az emberért. Én meghaltam érte. Én a kereszten ontottam a vérem, Atyám, és ő az én védelmem alatt áll, és mi tudjuk, hogy mi Krisztus védelme alatt állunk. És köszönjük, Úr Jézus, hogy te vállaltad értünk a Golgotai keresztet. És te mindent otthagytál, te mindenről lemondtál, te feláldoztad a legdrágábbat is értünk azért, hogy mi mindent megkapjunk. És mi sokszor azon filozofálunk, hogy megérje kereszténynek lenni. Hát hogy ne érné meg a győztes seregben élni? Hogy ne érné meg, mikor annyi mindennel megajándékoztál bennünket? Van ruhánk, van ételünk, van egészségünk is, amit olykor nem tudunk megőrizni és elveszítünk. Vannak szeretteink, van meleg otthonunk. És annyi mindennel megáldottál bennünket. Mi fel sem tudnánk sorolni. Ha te a mi életünket néznéd, és úgy sorolnál be bennünket, hogy mindenkinek azt adsz, amit érdemel, akkor földön futó koldusok lennénk. Vagyontalan, hajléktalanok. De köszönjük neked a te kegyelmedet, és köszönjük, hogyha minket is megkísért az a gondolat, hogy Uram, mi mindent odaadtunk, érted, és annyi mindenről lemondtunk, érted, mi lesz a mi jutalmunk, akkor te nem haragszol meg ránk, hanem csöndesen megfogod a kezünket, vagy lélekben megsimítod a mi fejünket, és elmondod, hogy mindent megkapunk. Már itt a földön, és majd egykor te nálad a te országodban az örök életet. Így áld meg bennünket ezzel az erővel, ruhász fel és vértesz fel. Áld meg a mi gyülekezetünket, adj megtérőket, hitben megújulókat, téged követőket. Könyörgünk az özvegyekért, árvákért, könyörgünk a betegekért, különösképpen azért a beteg testvérünkért, akit a kórházi ágyon annyi sok szenvedésen megy át is. Fogja a te kezedet, de nem mindig érzi a te jelenlétedet, mert a fájdalom mindent elnyom és mindent betölt. Adj neki enyhülést, erősítsd meg őt, és azokat, akik fekszenek a kórházban vagy otthonokban, a mi szeretteinket, az ápolókat, az orvosokat, te áld meg, mert ezt a munkát, amit ők végeznek, ezt
ember legyen a talpán, aki el tudja lelkiismerettel végezni. Könyörgünk, Urunk, ezért a békétlen világért, hogy nem elég az embernek az, amilyen van, hanem kész a másik embert megölni, hogy neki több legyen, és mindig az ártatlanok, a nyomorultak, a vétlenek halnak meg. Ó, Uram, vedd a kezedbe az irányítást, tudjuk, hogy Te nem adtad azt ki, azt is tudjuk, hogy szabad akaratot adtál az embernek, és az ember olyan nyomorultul él a szabad akaratával. Hallgass meg a mi ki nem mondott imádságainkat is. Úr Jézus Krisztus, a Te kegyelmedből kérünk. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Fogadjátok Istennek áldását, testvérek. Az Istennek békessége pedig, amely minden értelmet felülhalad, őrizze meg a ti szíveteket és a ti gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Amen. Testvérek, foglaljanak helyet, és záróének előtt röviden a hirdetésekre figyeljünk. Isten dicsőségére egy asszony testvérünk 10 000 forintot adományozott, áldja, őrizze és szentelje meg mindig, minden korban azokat a mindenható, akik bármilyen módon hozzájárulnak az ő ügyéhez. Hirdetem a testvéreknek, hogy a ránk következő héten, pénteken a Kele utcai temetőben 11 órakor búcsúzunk Keresztes Lajos férfi testvérünktől, aki 77 esztendőt kapott itt a földi világban az ő teremtő, megváltó urától. Keresztes Lajos férfi testvérünket itt a Kele utcában pénteken 11 órakor kísérjük végső földi útjára, adjon az Úr vigasztalást a gyászoló család minden tagjának. Hétfőn délután 4 órakor bibliaórát tartunk, kedden, szerdán, csütörtökön és pénteken az iskolai hittanokra fog sor kerülni az iskolában, órarendben. Kórházlelkészi szolgálat folytatódik, most feleségem azért nincs itt, mert egy picikét úgy gyengékedik, ilyen nátha megkülés, de reméljük, láza nincs, reméljük ez gyorsan átmegy majd. Tartottunk egy kis próbafűtést, működik a fűtésünk, egy-két dolgot majd a villanyszerelővel át kell kötni, mert még vannak ilyen problémák. A rendszer új, csak a mi fűtésrendszerünk az már nagyon nem új, de dolgozunk rajta, hogy ez megmaradjon. Kicserélni nem fogjuk, mert arra az ingünk is rámenne, meg mindenünk, de egyelőre minden rendben van, csak pár dolgot meg kell még bütykölnie a szerelőnek. Aztán hirdetem a testvéreknek, hogy pénteken 10 órakor a gondozási központban tartunk Isten tiszteletet. Picit összecsúszik a péntek, mert 2 hittanóra Isten tisztelet, a gondozásiban majd a temetés, úgyhogy remélem, hogy én ezt hanggal bírom, mert picit nekem is kapar a torkom, majd elmúlik ez is, reméljük. Vasárnap 10 órakor tartunk Isten tiszteletet, gyermek Isten tisztelettel párhuzamosan. Hirdetem az iratterjesztést, számos lelkiirodalom vár gazdára, és a kedden vagy szerdán érkezik a Calvin kiadótól a csomag, a bibliaolvasókalózok, a kalendáriumok és a falinaptárak jövő vasárnaptól megvásárolhatók az iratterjesztésben. Hirdetem az adakozás áldott alkalmát és lehetőségét a falakra kihelyezett perselyekben, várjuk a előre elkészített adományokat, missziós célra, a gyülekezet fenntartására kérjük az adakozó testvéreket, hogy támogassák a gyülekezetünket. Az Úr legyen népünk, nemzetünk, őriző pásztora továbbra is, áldott szép vasárnapot mindenkinek, elköszönünk azoktól, akik okos eszközökön követtek bennünket, áldás, békesség.